2 óra hossza, aztán meg vagyok Colorado-ba, úgyhogy ez még Utah-nak a közepe. De itt semmi nincs, itt mehetsz 1 óra hosszáig, vagy 2-ig, itt izé. Nincs egy falu se. Ez van itt egy 2 óra hosszáig egyfolytában, leföl, össze-vissza. Egy óra hossza múlva van az elágazás körülbelül, ahonnan lehet menni a Archhoz, ami nagyon-nagyon babahely. Aztán még egy 5 óra hossza fel Denverbe majd, innen egy 2 oda, a határig úgymond. Van egy szép ilyen kilátó hely, hogy kihúzol, és akkor izé nézelődöl. És akkor itt megyünk le a nagy gödörbe. A vályogvedő gödrök itt vannak. Itt is Utah-nak a fele állam az ilyen, semmi, és akkor vannak a szép völgyek, meg az a pár patak, meg folyó, meg ilyenek, és akkor annak a völgyeiben vannak a gyönyörű nagyváros, meg egy pár jó hely. Ups. Az Amerikának a fele legalább, ha nem több, az hatalmas csak természet. Az északi keleti part az jobban be van épülve, meg az normálisabb, már így termőföldre, meg erdőre, meg mindenre vetítve. Ez a nagy híres vadnyugat. Itt rengeteg filmet, meg dolgokat forgattak. Amerikai sasok, meg minden. A YouTube oldalamon ott van, visszább kell keresni rajta, és akkor ott van a Sasok völgye, Eagle Canyon, meg egy pár videó, amit még így tettem fel. Már kiló 20-ba bele is koccantott, a kiló 25, majdnem be csipogott a nyomorult kompjúter. Kis lejtő, aztán gurul is egyből, mint az áldás. Itt jön majd most később ez a Black Canyon, meg a Eagle Canyon. Ezek az ilyen nagy híres turisztikai helyek. Nagy kempingező, meg nem tudom, hogy Hot Springs van-e, nem emlékszek már rá. De nagy túrázós helyek, mint a Grand Canyon például. Csak azt jobban ismerik, mert annak nagyobb neve van. De itt ugyanolyan gyönyörű helyek vannak, vagy még szebbek sok helyen. Állítunk egy kicsit a dolgokon, hát így jobb a minőség. Ez a vörös, ez ilyen rézoxid, vagy milyen cucc van benne. Attól ilyen vörös az egész. Vasoxid, vagy rézoxid, vagy valamilyen baromság. Úgyhogy a krumpli nem nő. Még a vadászatnál is
lényeg, hogy hol lő az ember egy szarvas, vagy egy őzet, vagy egy antilopot, mondjuk itt szarvas nincsen kint, mert erdő se sok minden van, csak bizonyos részek van, ahol vált, hogy ebből megy át az erdőbe, és akkor a szarvasok is kijönnek ilyen magymókot enni, mert teljesen más íze van, hogy mit eszik, lucernát, kukoricát, Texasba, vagy ezt a akármi parlagfüvet, meg gyomot. Nekem már volt olyan, hogy az ilyen nagy képű vadász nem kellett neki az antilop. Hát mondom, gyere ide, öcsém, majd én megoldom. De hát nem jó, mert ilyen szaga van, meg olyan íze van. Jaj, ne foglalkozzál vele, öcsém, majd bepácoljuk. Majd Zoli bátyán megoldja. Csak dobjad fel ide az utánfutóra. Jég, fárasztanak. Hát fent az olajmezőn is az egész brigádvadász volt. Ezek úgy lelőtték a vadgalambot a izéről, a zsinórról, a sörétessel, hogy csak a fejét lőtték le. Egy sörét nem volt benne, hallod? Én meg ott a meleg vízbe meg is pucoltam gyorsan őket, megkopasztottam, aztán már csináltam is a kis madárpörköltöt. Halál nagy arcok voltak. Kimentünk lőni, hát ezek a sörétessel mindent tudtak, hallod? A vadkacsát is mondom úgy lelőtték, hogy csak a fejét lőtték le. Tanítottak sörétessel lőni. Én a távcsöveshez, meg a nagy kaliberhez vagyok szokva, úgyhogy én 2 kilométerős homlokon teszem a parasztot. A sörétessel halál béna voltam, hogy nem győztem a sörétet kiszedni a kacsából, meg a kalamból. Meg a izét lőttünk. Vadpulykát, meg vadlibát, kanadai libát. Elméletek nem lehetne őket lelőni, mert a kanadai ludakat, mert azok védettek. Na hát azt engem nagyon érdekelt. Még ott kint az erdőben meg is kopasztottuk gyorsan. Mint Magyarországon a fácán, meg a vaddisznó, meg az ősz. Egy időben a szoboszlói rendőrök is nagyon szerették volna tudni, hogy mi a téma. Az anyátokat az. Kilőttük az anya őzet, azt a 2 kis gida is ott volt vele. Jaj, mondom, öcsém, ti hülyék. Úgyhogy be kellett tenni a 2 kis gidát is a kocsiba, hazavinni. Azt a szomszédban volt a másik utcában egy ilyen jófej haver, akinek voltak tehenek, meg minden, azt a 2 kis gida ott nőtt fel az anya tehenekkel, meg a többi kis bocival, meg minden. Senki nem tudott róla, tudod.